Az automatikus jelzőállítást úgy állíthatjuk be, hogy megnyitjuk szerkesztésre az adott szakaszt, hosszan megérintjük a szakasznak a jelét, ilyenkor pirossal látjuk a szakaszt kijelölve, megnyomjuk a mentés gombot, és most a második fázisban piros kerettel kijelölhetjük azokat a jelzőket, amelyeket állítani szeretnénk automatikusan, hosszú érintéssel tudjuk az állapotát váltani, tehát ugye most pirosra állítottuk mindegyiket, majd a mentés gombot megnyomva a modulnak a címe állítható. És innentől kezdve működik a dolog.